Saját készítésű ételüket kínálják a Tolna megyei szakképzési centrum Hunyadi Mátyás vendéglátó és turisztikai technikum és szakképzőiskola diákjai a Szekszárdi Piac tér Plac rendezvénytermében megtartott nyílt napjukon. Az esemény célja az volt, hogy a felvételi előtt álló diákok jobban megismerhessék a turizmus vendéglátás ágazat szakmáit, a Hunyadi iskola képzési kínálatát, a szakképzés megújult rendszerét. Horváth Virág vendéglátás szervezői szakon tanul az intézményben. Azt mondja, több versenyen is részt vesznek az év során. Most például lesz Olaszországban egy flambír verseny, és oda most három személyt, három leányzót küldtek, és ez egy szuper lehetőség nekik is. Egyrészt ugye Olaszországban, másrészt meg tényleg ugye a szakmában is, ugye erről is sok mindent megtanulnak. A program elemek között szerepelt olasz tésztakóstoló és barista bemutató is. A résztvevő általános iskolások készíthettek maguknak édességet, de szelfizhettek is pincér, cukrász vagy szakács öltözékben. Félkész termékeket hoztak, kedveskednek a vendégeknek, a vendégek interaktív módon bekapcsolódhatnak és befejezhetik ezeket a mondjuk cukrászati termékeket, vagy éppen kis kínáló falatkákat, illetve a turisztika területén pedig interaktív játékokkal ismerkedhetnek a szakmával. Remélem, hogy minden oktatott szakmánkból kapnak ízelítőt. Nagy Imre, az iskola igazgatója elmondta, nagyon örül annak, hogy ennyien ellátogattak az eseményre. Azt is hozzátette, hogy a nagy érdeklődésre való tekintettel meg fogják ismételni a különleges nyílt napot. A látogatók között egy tortát is kisorsoltak a program szervezői.